Sziasztok, akkor én itt is lennék egy teszt videóval, amiben ezt a Mountain Dew-t fogjuk letesztelni, Whiteout-ot, és nyissuk. Na, öntsük. Jaj. Ja. Mint látjuk, ilyen világos fehér színe van. És szerintem kóstoljuk is meg. Narancsos ízű. Citromos, narancsos, meg enyhén lime-os ízű. De finom. Ilyet még fogok venni. Ez finom, ezt csak ajánlani tudom. Mountain Dew. Ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, akkor lájkoljátok, sziasztok!